Ha nem tanulod a digitális marketinget a mai világban, akkor nagyon sok pénzt hagysz az asztalon. Ezt el kell, hogy mondjam, ez az igazság. Én ebből élek, ezt dolgozom, ebben fejlesztem magam minden nap, és olyan dolgokat csinálnak a mai világban, hogy az valami hihetetlen. Nem volt még ennél jobb időszak arra, hogy elkezd vállalkozni. Nem volt. A mi világunkban biztosan nem. Tehát az, hogy a számítógéppel és a telefonnal több millió emberhez el tudsz jutni, az hihetetlen. Teljesen ingyen. Teljesen ingyen. Ez a videó, amit itt látsz, ez 0 forintba került megcsinálni. És mivel kiposztolom TikTokon, Instán, Facebookon, YouTube-on, Threads-en, ezért garantált, hogy legalább 10-20 ezer ember meg fogja nézni. Ami azt jelenti, hogy ebből, hogyha nekem már 1 vagy 2 ember megveszi a termékemet, akkor én már boldog ember vagyok. Na és én ebből a videóból csinálok naponta 10-12-15 kb. Érted? Tehát ezért mondom, ez ki lehet, és ki kell tanulni, hogyha a mai világban valamivel tényleg meg tudsz gazdagodni, az ez.